Úristen csajok, halljátok, vettem egy ilyen Victoria's Secret-es testápolót. Elvileg ez csillog! Szóval próbáljuk ki együtt, én még ki sem próbáltam nélkületek, még rajta van az a kis lezáró cucc. Na jó, várjátok, szerintem ide nyomok a kezemre egy kicsit, és ide fogom kenni. Na jó, Isten, nagyon izgatott, hogy a csaj külön kiemelte, hogy mindenképp figyeljek oda, mert hogy elvileg ez ilyen nagyon durván csillog, szóval remélem, hogy tényleg, és nem csak kamuból. Egyébként így összhatásában tényleg olyan, ahogy így mozgok, hogy mint az arcom, hogy így látjátok rajta ezeket a kis fényeket, szóval amúgy tök jó. Nem annyira durva, mint amit a lány mondott, a kasszás lány. Egyébként szerintem nagyon szép, remélem, hogy hidratálni is fogja a bőrömet, nem fogja kiszárítani. Egyébként nem tudom, mennyire látjátok, én itt a vállamnál látok csillogást. Esetleg még itt nem tudom, hogy mennyire látszik. Hát én látok egy icipici csillogást, de nem annyira durva, mint amennyire a lány kihangsúlyozta, hogy ez nagyon csillogós lesz, meg nem tudom. Jó, lehet, hogy többet kell magamra kenni, nem csak ennyit, lehet, hogy ez kevés volt, nem tudom. Írjátok meg, hogy ti láttok-e változást, ti látjátok-e a csillogást. Egyébként az illata az nagyon finom, direkt ilyen vaníliásot vettem, mint amilyen amúgy is a parfümöm. Na jó, az nagyon durva, de most ránéztem a kezemre, és a kezem az így csillog. Szóval lehet, hogy egy kicsit többet kell kennem a testemre, hogy az is ennyire durván csillogjon, mert a kezem, hát az nagyon durván csillog, nézzétek, ez nagyon durván csillog a kezem. Szóval biztos, hogy használni fogom, mert nagyon fincsi illata van, és egyébként szerintem, amikor rásüt a nap úgy telibe, akkor tényleg látszik a csillogás, de kíváncsi vagyok, hogy ti látjátok ezt, szóval írjátok meg. Puszi!